this was a little bit about Ayurveda. Ez volt a... Then another thing which comes into picture is A következő dolog, ami bejön a képbe, astrology. az az asztrológia. Now, astrology is based upon your date, time and place of birth. Az asztrológia tulajdonképpen tehát arra építkezik, a születési helyen, a dátumon és az időn. Every person who is born on this earth has a special kind of a birth chart. Minden embernek van egy különleges születési dátuma. And the planets are really guiding the person's life. És a bolygók irányítják valójában az embereknek az életét. Now in Western astrology, the solutions are not given generally. If they can predict, okay, this thing can happen, but they don't give the solutions to make it, if it's negative, to bring it down. Tehát a nyugati asztrológia nem foglalkozik azokkal a dolgokkal, hogy megoldást mondjon rá, mikor egy bolygó negatívan hat rá. But in Eastern astrology, the solutions are there. De a keletiek viszont foglalkoznak ezzel és mondanak megoldást is rá. Now each birth chart is divided into 12 parts, you know. Mindegyik születési dátum 12 részre van felosztva. And depending on these three factors, the date, time and place of birth, the placement of planets És ezen a három dolgon alapszik, tehát a helyiség, is there. az, hogy hol születtél. Sometimes you don't know, some negative things are happening. What? De most szerintem így végigmondja, hogy először a hely, a születés is. So, sometimes some negative things are happening in your life, but you don't know the reason. Tehát, hogy olykor negatív dolgok történnek veletek, és nem tudjátok, hogy mi az oka. You can come in if you want. Bejöhettek, hogyha szeretnétek. Things are happening, going wrong in your life. Tehát, hogy ugye nem tudjátok, hogy gyakorlatilag miért történnek ezek a dolgok veletek. Even you think, okay, you're going in the right direction, still things are going wrong. Tehát, hogy ti azt gondoljátok, hogy a helyes irányba mentek, de mégis a dolgok más mutatnak. But this is not your fault. Tehát ez nem a ti hibátok. Actually, your brain is tuned in such a way Tehát gyakorlatilag az agyatok egy olyan... by the influence of the planets Tehát olyan módon működik, amit befolyásolnak a bolygók. that you really get not the right path but the wrong path. Hogy valójában tehát nem a helyes irányba kezdtek el. But whatever is destined will happen in your life. De bármi is tehát bármilyen esemény is történik az életetekben. But astrology helps you to reducing the bad impacts of the planets. Az asztrológia abban segít nektek, hogy a negatív hatásokat ki tudjátok védeni az életetekben. If something has to happen negatively 100%, then this reduces by 60 to 70% the impact of that. Tehát, hogyha 60%-ban tehát, hogyha 60%-ra sikerül kivédeni azt az energiát, ami mondjuk 100%-osan hatna rátok, tehát akkor már az is nagy segítség. And astrology really give the solutions És az asztrológia az megadja a segítséget, to live life little better way. hogy jobban élhessük az életünket. So, you know, Eastern astrology, like what we do in India, is something very special. Tehát amit ők Indiában csinálnak, az nagyon-nagyon különleges. It's not there here in Western world. Tehát itt a nyugati kultúrában ez nem lelhető. For example, I'll tell you one thing. Mondj egy példát. No, this is what? Tudjátok, hogy ez micsoda? For you it's, okay, beautiful colored necklace, you know. Lehet, hogy nektek egy színes nyakláncnak tűnik. But this is basically 9 planet necklace. De ez tulajdonképpen egy 9 bolygós nyaklánc. Now, I'll just give you one simple example. When did we Csak come mondd to egy know? nagyon-nagyon egyszerű példát. When we came to know about the planet Mars is red.
Tehát mikor kerültünk tudatába, hogy a Mars az piros? Recently, when all these rovers and everything went up. Tehát amikor ugye fölmentek a... These, when these, NASA sent all these rovers Tehát and... amikor felküldték az űrhajókat a NASA-ban. But in astrology it was known 5000 years ago that Mars is red and that's why coral was associated with that. Tehát ezt Indiában már 5000 éve tudják, hogy az piros, és arra használják ezt a koralt. Coral. So you see there are 9 planets and 9 different colors. 9 bolygó van, és 9 különböző szín. Correct? Now you know all these 7 planets. Jupiter, Mars, Venus, Tehát ismeritek Sun. ezt a 7 bolygót, tehát a Jupiter. Okay, Moon is also we take as a planet. A But, Holdat is beszámolják, mint egy bolygó. but there are 2 more De van 2, amit which are called Rahu and Ketu aminek a neve a Rahu és a Ketu. in our astrology. Now Az ő asztrológia. these 2 planets Ez a 2 bolygó are the negative planets. negatív bolygónak hívják őket. These are 2 nodes of the Moon. 2 vége van a Holdnak. The upper node is called Rahu, lower node is called Ketu. Tehát a felső az a Rahu, az alsó viszont a Ketu. Now all the planets are moving in the forward direction, but these 2 are moving in the negative direction. Tehát az összes többi bolygó a pozitív irányban halad, ez a 2 viszont a negatív irányban. Now in scientific terms, A tudományban these are infrared and ultraviolets rays. Infrared and ultraviolet rays. Infrasugarakat bocsátanak ki. És ultravénás. Okay. Ultraviola. Okay. Because if you see Vibgyor, the rainbow, there are 7 colors. Tehát ahogy megnézhetitek is a Okay. szivárványnak. And these 2 are infrared and ultraviolet rays are the 2 other things which are coming to us. És ez a másik. Which are invisible, ami basically. láthatatlan, ugye, és felénk jön. So each color is associated with each planet. Ez mindegyik szín össze van kapcsolva, mindegyik kő különböző. Ruby for the sun, ruby for the sun, A napra, pearl for the moon, a gyöngy a Holdnak, coral for the Mars, a korall a Marsnak, then emerald for Mars, a smaragd, sorry, Emerald for Mercury, and golden topaz is for Jupiter, a golden topaz a Jupiternek, then quartz crystal for Venus, a vénuszi a kvarc kristály, blue sapphire for Saturn, kék zafír for Saturn, Saturnum, then hasonite for Rahu, a hezonit a Rahunak, and cat's eye for Ketu. macska szem, Ketu. Ketu. Now, when we check your horoscope, and when one planet is, if some planet is negative, Tehát amikor ellenőrzi a horoszkópotokat, és valamelyik bolygó negatív, that means your body is accepting that color less. az azt jelenti, hogy what you mean? It accepts less of that color from the atmosphere. Tehát, hogy a testünk tehát nem fogadja be, tehát hiányzik abból a színből. So this is basically a form of color therapy, Tehát ez egy ilyen színterápia gyakorlatilag, which is now, again being researched. But in India we know that this happens. amit most ugye itt újra kutatnak, de Indiában már tudják ezeket. Now, whenever there is one less color in your body, there is a disharmony between mind, body and Tehát akármikor is, hogyha valamelyik színből hiány van a szervezetben, akkor felbomlik a harmónia. so what it does is, it gives colors to your body very slowly Amit csinál az, hogy gyakorlatilag színterápiával and makes a balance between your brain, body and mind. egyensúlyt teremt a test és az elmétek között. And normally you see, some astrologers tell you to wear yellow sapphire or blue sapphire. Különböző asztrológus, aki mondja, hogy viseljetek kék zafírt, vagy bármilyen The más. reason is this, that your body is accepting that color less. Tehát az az oka, hogy ugye hiányzik az a szín a test. And this testből. supplements that. These stones supplement that. És ez megadja a kellő. Now, if you
permit me, maybe I can tell you something more about one more instrument which was made 5,000 years back. Tehát, hogyha még szeretnétek, akkor még mond egy nagyon-nagyon fontos elemet, ami 5000 éve már ismert. If you're interested. Hogyha érdekel benneteket. Because see, if you will ask the proofs for that, we don't have still. We are still researching on that, how this happens. Tehát, ha megkérdezitek, akkor ugye mindig azt kutatjuk, hogy Úristen, ez miért történik. But in India we know that yes, these work. Tehát, hogy ugye nincs bizonyíték rá, de ők tudják, hogy ez miért van. So that's the reason, because Western world is little skeptical. They want proofs for everything. Tehát a nyugati kultúra az szkeptikus és mindenre bizonyítékot akar. And we have lost the proofs there during the course of time. Tehát az idők során ők elvesztették azt, hogy folyamatosan tehát, hogy bizonyítékokat szerezzenek. But okay, the research is going on and we'll get the answers sooner or later. De a kutatások ott vannak, és előbb vagy utóbb megtalálják a válaszokat. This is the instrument. Tehát ez az egyik. Have you ever seen this before? Láttatok ilyet előtte? Did you see this before? Ki látott már ilyet előtte? This is not pyramid. Yeah, I mean, not real pyramid, but something like Well, you can say that, but it's not pyramid. Hívhatod piramisnak, de nem piramis. mandala. This is called Shri Yantra. Shri No, but it's Yantra. three-dimensional. Yes. Now what you see here, Hívják. maybe at many places I've seen pictures, of Shri Yantra. Which Sok is- helyen látott már képet róla. Now, really people don't understand one thing, De valójában az emberek nem értik that egy when you are dolgot. making a building, Amikor felépítesz egy házat, what do you make first? mit teszel legelőször? The base. The drawing. First you make the drawing. Okay. Tell them. First you make the Tehát drawing. először megrajzolod. Okay. Now what you see the pictures is all drawing. És ahogy látjátok a képet, tehát meg van rajzolva. The architect makes a drawing how the thing has to be made. Tehát ugye lerajzolják, hogy hogyan legyen. And if you see this Megtervezik, way, hogy hogyan if you nézzen see ki. from inside here, Ha you will see the belenéztek- same thing. Ha as you belenéztek see a the drawing. közepébe, akkor Let's see this. meglátjátok. So it's so geometrically correct. It's absolutely geometrically Geometrikusan megtervezett. correct. Like to see this? Now, Shri in our language A Sri az ő nyelvünkön. means Lakshmi, Lakshmi, szerencse istennője, and Lakshmi is the goddess of wealth, és az egészség. goddess of money, Vagyon. not health. Money. Goddess of money. Tehát a vagyon istennője. Okay, now how this is, and yantra means machine. A jantra az a gépezet. Now how this is a machine? Hogy működik ez a gép? It's just a small simple stone cut into very particular angles, and how can this be a machine? Tehát most arra gondoltok, hogy különböző szintek vannak, meg tehát, hogy ez egy egyszerű kőnek tűnik, de gyakorlatilag nem az. See, there are 5 elements. Tehát 5 alap elem van. Earth, Föld, air, water, levegő, víz, fire, tűz and space. és az űr.
Now all these 5 elements are giving positive or negative Tehát ez energies. az 5 ellen pozitív vagy negatív hatásokat gyakorol ránk, And your life really revolves around this positive and negative energies. és a ti életetek gyakorlatilag ezek a pozitív és negatív energiák között mozognak. For example, I'll give you one simple example. Mond egy nagyon-nagyon egyszerű példát rá. If the source of water in your house is not on the northeast direction, Tehát, hogyha nem a víznek tehát a forrás, a víz forrása nem a megfelelő helyen van tehát, hogyha nem északon van a található házatokban, the money will flow out. akkor a pénzetek az elfolyik. Difficult to save money. Akkor nagyon-nagyon nehézé válik számotokra, hogy megőritek, tehát pénzt tegyetek félre. If your bedroom is not on the southwest direction, Tehát, hogyha nem a hálószobátok nem a nyugati, Délnyugati. southwest direction, délnyugati tájolású, there will be a lot of conflicts between the husband and wife. akkor nagyon-nagyon sok konfliktusotok lesz a házasságban. Because that's a corner of relationship. Mert ugye az alapja, tehát az a kapcsolatnak, Délnyugati kapcsolatnak az égtája. igen, gyakorlatilag azt lehet mondani. Southwest. Southwest. Okay. Southwest. Délnyugat. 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 Okay. And if you don't have kitchen in the southeast direction, Tehát, hogyha a konyhátok nem a megfelelő helyen helyezkedik el. and you have a bedroom there, Hogyha például föl van cserélve és a hálószobátok van ott, 99% that relationship will end in a divorce. 99%-ban a házasság válással végződik. Because there will be a lot of fights between the husband and the wife. Mert nagyon-nagyon sok vita és veszekedés van a férfi és a nő között. So now, És hol kellene lennie? Very close to you. southwest should be the bedroom. Kitchen should be southeast. Konyhának hol kell lennie? Délkelet a konyha, délnyugat a hálószoba. Okay. Now, what this machine does is, what this machine does is, Tehát amit ez a gépezet csinál, it balances the negative energy coming from the 5 elements kiegyensúlyozza a negatív energiákat, ami ebből az 5 elemből áramlik, and converts it into positive energy. és áttranszformálja pozitív energiává. Now, the base attracts negative energy from the earth. Tehát az alsó szint az ugye vonzza a negatív energiát, ami a földből jön. The circles from the air. A körvonalak viszont a levegőből. Now, these are bigger triangles. A nagyobb háromszögek. These are all isosceles triangle. Egyenlőszárú háromszögek. Okay. Then this attracts negative energy from the fire. Ezek bevonzzák a tűznek a negatív energiáját. Then smaller triangles attract negative energy from the water. A kis háromszögek viszont a víznek a negatív energiáját vonzzák. And the tip from the space. És a felső része az űr. Now, it has to be charged. És ezt fel kell tölteni. Now, there are 2 methods of charging it. Kétféle módon lehet feltölteni. First one is either you recite a mantra, Az egyik az, hogy mantráztok. Om Shrim Rim Shrim Kamle Kamlalai Prasid Prasid Shrim Rim Shrim Om Mahalakshmai Nama. Ez a különleges mantra, amivel fel El- lehet tölteni. Mindenki tudja, hogy mit jelent a mantra, ugye? 11 times daily in loud voice. 11-szer kell ismételni hangosan. And the second, sorry. Naponta 11. Igen, naponta. And second method is A második, who cannot recite mantra, tehát aki nem tud mantrázni, take a glass of water, vesz egy pohár vizet, 1 teaspoon salt, egy kis kanál sót tesz bele, mix it. összekeveri, Put this inside for 12 hours, beleteszi 12 órára, take it out, kiveszi utána, wash it, megmossa, and
mostly, if you have your own business, keep it in your business place. És általában, hogyha üzlettel vagy saját vállalkozásod van, akkor ott tartod. To get more money. Hogy még több pénzt hozzon. If problem in the relationship, keep it in the bedroom. Hogyha a párkapcsolatban van problémátok, akkor a hálószobában kell tartani. So this balances the negative energies. Hogy kiegyensúlyozza a negatív energiákat. And you have to recharge after every 30 days. És tehát hogyha a vizes módot választjátok, akkor tehát 30 naponként föl kell tölteni. So these are I just talked about 2 instruments. There are many more. Ez csak 2 valójában, tehát többféle módja van, de ez a 2 legegyszerűbb. I can talk for 12 hours on these things. So Vagy 12 órát is you mesélhetne. don't have so much of time to listen to all these things. De nem hiszem, hogy van annyi időtök, hogy most itt végighallgassátok. If you have some more time, then I can tell you something more about how mantras are helping. Hogyha majd lesz még időtök, akkor majd tud mesélni arról is, ahogy a mantrák segítenek bennünket. If you're interested. Hogyha Otherwise, érdekel benneteket. I can ask questions from, like, if you have any questions, you can ask. Bármilyen kérdésetek van, akkor most föltehetitek. You know, sometimes you get bored also after hearing all these things. Tehát, hogy egy bizonyos idő után, hogy az embernek az agya elfárad. Szeretnék kérdezni, ezzel a balzsamokkal, illetve bazsalikommal kapcsolatban, Is hogy related to the balsam. ezt már szívbeteg emberek is használhatják, akik mondjuk szívműtéten estek át. Even those people can use it who it was operated from And heart. anyone can use it. Bárki használhatja. Anyone, any kind of operation a person has had can use it. Tehát bármilyen operáción esett át az a személy használhatja. It's helping everyone, child to old person. A gyerekektől az idős emberekig segít, Okay, mindenki segít. one beautiful thing I just forgot to tell you about Tulsi. Egy csodálatos dolgot elfelejtett mondani a Tulsival kapcsolatban. It's a natural birth controller. Természetes fogamzás szabályzó. Fogamzásgátló. It reduces the production of ova, the eggs from the female. Tehát a petesejtek csökkenti a petesejteket. And reduces the strength of the sperms in men. És a spermiumokat is csökkenti a férfiak. But if you want to have a baby, De hogyha a gyereket stop szeretnétek, taking it akkor abba hagyjátok a szedését, and everything becomes normal. és minden normálisá válik. So De én nem arra gondoltam. what did you say? Ez a szent... Tulsi. You can say Tulsi. In India we call it Tulsi. Igen, csak ő most azért mondta, hogy ezt kihagyta, amikor Ja, meg ja. Ezisziról beszélt, és most ezt azért eszébe jutott, és azért mondta. Tehát ugyanehhez tartozik akkor ez betegségről. She's saying something? Ennek végül mi a neve ennek a segítségnek? Ennek? Sri Yantra. És ezeket, ha beszerzi az ember, az elég, vagy ehhez egy tudati változáson is keresztül? It need a consciousness change for that, or just enough to collect all those things? Sorry. Come again. I didn't get the question. She's asking if it's enough to collect all these things to make the effect, or is need the consciousness change? It automatically changes the consciousness. Tehát, hogyha ezeket beszerzed, akkor automatikusan a tudatváltozás is kialakul. So you don't have to change your consciousness. These things will change your consciousness. Tehát nem te fogod megváltoztatni a tudatosságodat, hanem ezek a dolgok segítenek a tudatváltásban. És ez beszerezhető itt a It's available. Yes, I have some with me. Van pár nála. I normally bring some pieces with me. Tehát gyakorlatilag But honestly, this is the first time I'm telling this in a lecture. I never tell this in a lecture. ezt most tehát először beszél itt, mint ugye I've given so many tanítás, lectures in
all over the world, but I've never talked about Chiri Yantra and 9 current necklace. Nagyon-nagyon sok helyen tartott már előadást, de sosem beszélt még I- ezekről I'll- a dolgokról. I Tehát ez az always- első. I always talk about these when I'm doing horoscopes. Ezt mindig arról beszél, amikor horoszkópokat csinál, tehát az horoszkóp elemzés. Only then I tell these about these things. This is the first time I told in Csak the akkor lecture. mondja el igazából, és ugye személyesen annak az embernek, akinek éppen csinálja. Személyre szabott. Igen. És az hol elérhető nála? Where she can come for the horoscope. You have to tell me. Itt. Most vagy máskor vagy? Whenever you want. Holnap is, holnap után is. Or even now. Vagy most. Yes, lady. A Navaratna, tehát ez a 9 tőves dolog. Én azt hallottam róla, vagy olvastam, hogy nem mindig, tehát általában indiaiak igen hordják magukkal, She was hearing about the Navaratna. de nem mindig, tehát vagyis nagyon fontos, milyen sorrendben vannak ezek a kövek, mert minden embernek más-más sorrendje kellene, hogy ahogy kirokva Because ezek of the a kövek. order általában elkövetnek, tehát az a hiba a Navaratnának They kapcsolatban. wear a pendant. A small pendant they wear. Tehát, hogy medálban hordják. A medál. But it doesn't give the effect. De nem fejti ki a hatását. Reason, Amiért? first, the stones are too small. A legelső, hogy a kövek túl picik. And the stones don't touch your body. És a kövek nem érnek hozzá a testedhez. Two things are there. Két dolog. So that's why this necklace is there, which Tehát, has, it's a repetition of all these 9. tehát, hogy ugye a kilenc bolygónak az ismétlése, And it touches your skin. és hozzáér a bőröthöz. Én láttam indiai könyvben Navaratnát, kb. Ekkora méretű She arany, sold in the Indian book. és ez királyi szer volt. Tehát And it was a, négy szögletben 9 gyönyörű, csodálatos kő it was benne. Tehát ekkora. it was a royal, and it was the king's. See, everything said and done. Sometimes this Navratna used as a ornament. Tehát, hogy sokszor csak mint színt ékszerként. Because it goes with every szimbólumként, dress. Mert minden ruhához illik. Tehát mindegyik If ruhához. you're wearing red, okay, red is there. If you're wearing green, green is there. Tehát a zöldet viselsz, akkor a zöldhöz jó, a piros. Navaratna? This is Navratna. Yes. Yes. Ez Navaratna. Nem kapható önálló. Nav means 9, Ratna means stones. You have no? Yeah. Navaratna? Yeah. Mennyibe kerül ez? It's 23,000. 23 000 forint. So, Nav means 9 Tehát a Nav az 9-et jelent, and Ratna means stones, precious stones. a Ratna az különleges köveket jelent. Precious or semi-precious stones are called Ratnas. Fél drága és drága. Maybe next time I can talk about these other things, other things which were Rudraksh is there. Lehet, hogy következőben. Sandal is there. Rudraksáról, a What effect these gives, beszéltek, in your life. milyen hatást gyakorolnak azok az életre.